Sziasztok, Anna vagyok, és ez a Bella Girl magazin YouTube csatornáján. Tudom, hogy sokat beszélek viszonylag a HR-ról ezen a csatornán, de azért, mert szerintem ez tényleg egy ilyen alap elem, ami így működtetnie kell, hogy működtessen minket, és így a lelki egészségben nagyon fontos ez a H-vitamin, hogy nem régiben láttam valahol nagyon találóan. Tehát ezt nem kell bevinnünk rendszeresen magunkhoz, ba azért, hogy egészségesen tudjon működni a testünk és a lelkünk is, mert ha nem vagyunk hálásak, az egy idő után szerintem a testi egészségünkre is kifoghatni. És hoztam nektek egy igeverset is ezzel kapcsolatosan. A Filippi beliekhez írt levélben írja Pál, hogy örüljetek az Úrban mindenkor, ismét mondom, örüljetek. És egy verssel később írja, hogy semmiért se aggódjatok, hanem imádságban és könyörgésben mindenkor hálaadással tárjátok fel kéréseiteket Isten előtt. És Isten békessége, amely minden értelmet meghalad, meg fogja őrizni a szíveteket és a gondolataitokat Krisztus Jézusban. Bár nem csak egyszerűen azt mondja itt a Filippi belieknek, hogy figyeljetek, ne aggódjatok, nyugi van, keep calm, próbáljátok meg valami meditációs technikát, és akkor jó lesz, hanem azt mondja, hogy ne aggódjatok, hanem helyette azt csináljátok, hogy kérjetek, tehát kérjetek azokat a dolgokat, amikért amúgy aggódtok, meg könyörögjetek értük, tehát vigyétek Isten elé, és hogy ezt az egészet hálaadással tegyétek. Ez arról szól, hogyha úgy viszed oda a kéréseit Isten elé, hogy közben átgondolod, hogy de amúgy ez van nekem, hogy van ezem is, meg ezem is, meg ezem is, és mennyi áldással körbe vagyok véve, hogy ma is élek, ma is fölkeltem, van családom, van házam, meg azokat, amiket így tényleg akár a mindennapokban, de vagy az egész életünk során így Isten így tesz, meg tett értünk, akkor egy olyan pozícióba helyezed magadat, a szívedet, ahol így rájössz, hogy így Istennek a tenyerén vagy, mert hogy körbe vagyok véve áldásokkal. És amikor ebbe a pozícióból kezdesz el kérni, imádkozni azokért a dolgokért, amiket elhoztál Isten elé, ahelyett, hogy aggódnál rajtuk, inkább Isten elé hoztad őket, akkor megnyugszol, mert rájössz, hogy amúgy Isten kezében vagy, és hogy ezek a dolgok, amiket most, hogy elhoztál, ezek is az ő kezében vannak. Tehát a hálaadás az itt egy közvetlen kulcs ahhoz, hogy hogyan ne aggódjunk. Úgyhogy ez is összejátszik, ugye, ahogy mondtam, a H-vitamin, az a testi és a lelki egészséggel is, mert hogy az aggódás, az ilyen félelem, meg pánikbetegség, meg minden szorongásokhoz tud vezetni, úgyhogy szükségünk van a hálára, és ezekért a kis dolgokért is, hogy legyünk hálásak. És ugye ebben az igeversben van egy ígéretünk is itt a végén, hogy és Isten békessége, amely értelmeken, ami a minden értelmet meghalad, tehát a gondolati sík fölött van. Tehát nem azért vagyok nyugodt, mert látom, hogy minden oké, hanem azért, mert nyugodt vagyok. Tehát, hogy egy ilyen békességet ígér, hogy az meg fogja őrizni a szívünket és a mi gondolatainkat. Úgyhogy hát kívánom ezt nektek így a hetetekre, és a jövő héten arról fogunk beszélni, hogy létezik-e az igazi, vagy sem. Úgyhogy majd gyertek vissza azért a témáért, és legyen nagyon szép hetetek, lájkoljátok ezt a videót, osztjátok meg, hogyha tetszett, és